Egy nagyon különleges, igazán vadregényes tavon horgászok a mai nap folyamán, amely nem más, mint a Bács-Bokori Horgász Egyesület tava. Itt próbálok meg féder technikával minél szebb pontyokat kivarázsolni. A horgászat ezen a tavon jól kiépített stégekről történik. Hamarosan neki is látok, és kialakítom az igényemnek megfelelően a horgászhelyet. Kora reggel van, a hal nagyon jól mutatja magát, több szép fordulást is láttam már, úgyhogy nem is húzom tovább az időt, és neki látok mielőbb a horgászatnak. Bepakoltam a stégre, felállítottam a horgászállásomat. Szeretem ezt a fajta horgászatot, mert egyébként nem kell hozzá túl sok minden, de így is van néhány olyan meghatározó pont, amelyről érdemes pár szót szólni. Mivel stégről horgászom, fontos volt, hogy a bottartókat stabilan el tudjam helyezni. Ezekhez egy stégraktárt használok, amely egyszerű csavarral rögzíthető, így garantáltan a kereszttartót megfogja, a botot nem tudja majd róla a hal lerántani. Kell egy kényelmes és stabil ülőke, ehhez a Rotary Box tökéletesen megfelel. Derekamat megtámasztja, és mindig a kívánt irányba tudok fordulni. Mivel ebben a tóban élnek nagy testű halak is, ezért kiemelt szerepet kap a halvédelem. Így mindenképpen szükséges egy biztonságos pontymatrac, egy közepes méretű merítőfej az átlagos méretű halakhoz, és egy kifejezetten nagy méretű merítőfej a kapitális méretű halakhoz. És nem hiányozhat a seb feltöltényítő sem. Már éppen ideje felcsalizni és bedobni. Ehhez is a mai nap folyamán a Blendex Pop-Up csalikat fogom használni. Elsőként a polip és tintahal ízesítésűt választom. Egy apró trükköt hadd mutassak meg a csalizás előtt. Minden alkalommal a dobozból kivéve a csalit, találunk a dobozkában még egy aromakoncentrátumot. Ezt az aromakoncentrátumot kell a következőképpen használni. A csalis doboz tetejét letekerve mindösszesen 2 cseppet kell a csalikra rácseppenteni. Fontos, nem többet. Bőven elegendő ez a 2 csepp, majd a kupakot visszatekerve, a csalit jól összerázva, ez a tömény aromakoncentrátum úgy átjárja, hogy felfrissíti és még intenzívebbé teszi ezt az egyébként is fogós csalit. A nagyobb méretű 10 mm-es változatból tűzök föl egyet a csalitüskére, így szépen, és minden bedobás előtt leellenőrzöm, hogy a vízben hogy viselkedik. Ha fellebeg, nem jó. Hogyha elsüllyed és a horog elfekteti, túlságosan lesúlyozza, nem jó. Ez az ideális pozíció, amikor éppen csak karcolja a mederfeneket a horog. Így súlytalan csali, így tudja a legkönnyebben felszippantani a hal. Már csak a kosár megtöltése van hátra. Ehhez egy igazi nagyhalas csemegét használok, de erről essék szó majd később. Bár szerintem sokan már kitalálják, hogy mi van ebben. Egyik kedvenc nagyhalas csemegém, ami nem csak nekem, hanem a nagypontyoknak is a legtöbb vízterületen ízlik. Itt van. Talán a legtöbb halmozgást ott a nagyfa irányában, ott a nádas előtti részen láttam, megpróbálom a végszerékemet oda bejuttatni. A másik végszeréket megpróbálom még közelebb juttatni a nádashoz. Ehhez bele kell egy kicsit kapaszkodni a botba, de ez bírni fogja. Kicsivel közelebb ment.
Nem tudom, hogy mi történt, de 4 sikertelen dobáson vagyok túl. Nagyon ígéretesnek tűnt az a nád feletti terület, de egyszerűen nem ad halat. Ezzel szemben itt, ami most előttem található nádas rész, ami ráadásul szirányaiba került, több jó halmozgást is mutatott az utóbbi időben. Nem vagyok én helyhez kötve, nyugodtan tudok itt dobálni bárhova, úgyhogy megpróbálom ezt az öblöt, hát ha itt végül sikerült kapást elérnem. A bottartó fejeket átfordítottam ebbe az irányba, nehogy véletlenül le tudja rántani a hal, és itt már is rögzítem. Ilyen egyszerű ez. Bármennyire is csábító volt az a hely, azért jó döntés volt, hogy ide magam elé, vagy egy kicsit jobbra található nád felé dobtam. Lám, az első dobás már is egy halat adott. Ezért szeretem a metódféder horgászatot, mert az ember nincs úgymond lekötve egy adott helyhez. Már is a következő dobással egy újabb területen próbálkozhat, és ha ott a hal, lám gyorsan le is reagálja azt. Jó halnak ígérkezik ám. Nem tudom mekkora lesz, de keményen megdolgoztatja a felszerelést. Új, már látom a kővonalait. Gyönyörű kőpont. Fú, ez megérdemli egyből a nagyobb méretű merítőfejet. Mert ebbe fér be biztonságosan. És itt van az első gyönyörű hal. Azt! Hú, de jó súlyban van. Ilyen kezdést. Ilyen csodás hallal kezdél a napot. Azt a mindenit! Gyönyörű, szép, hibátlan, jó súlyban lévő tőponty. Fú, de szép. Azt a mindenségét. Ez veri a 10 kilót. Forogütötte sebet fertőtlenítem. És mehet is vissza. Éltető elemébe. Micsoda súlya van! Azt a mindenit! Itt az újabb hal. Szinte ugyanolyan átvalról jött, mint az első. Ezt a halat itt az öböl jobb oldalán akasztottam, de nagyon gyorsan átnyargalt az egész öblön, sőt, már egészen balra tart. Ez még erősebbnek tűnik, mint az előző volt. Persze nem jelenti azt, hogy nagyobb is lesz, de hogy fürkébb és erősebb, az szinte biztos. Hú, de jó döntés volt, hogy megfordítottam a bottartókat, és a halkeresésnek a helyét is, a dobásoknak a helyét is megváltoztattam. Jó döntés, és már is 2 hal. Persze lehet, hogy előbb-utóbb ott is megjelenik a hal, és a későbbiek folyamán érdemes lesz oda is újfent átdobni, de amíg itt kapást ér, nem kérdés, hogy ezt a területet kell próbálnom. Amikor így belefeszül a 420-as Longcast feederbot, az bizony nem baby hal. Fú, ez is gyönyörű hal. Ez egy nyurgább testű.
Ez is szágban van. Azt a mindenit. Gyönyörű halak élnek itt Bázsókodon. Gyönyörűek. Ez nagy harc volt. Ez nem csak, hogy nagyobbnak tűnt, hanem nagyobb is, mint az előző. Ez a hal visszahozta a csalit is. Tetszik neki. Gyönyörűen akadt. El sem ment volna. Fú, minden uszonya, minden pikke érintetlen, hibátlan. Nekem úgy tűnik, hogy ennek a halnak még nem volt horogütöttesebb a szájában. Lehet, hogy én voltam az első szerencsés, aki partra segíthette. Csodálatos. Igazi erőgép. Fantasztikus harcos. Minden pikkelye, minden uszonya sértetlen, hibátlan. Ezt egészen a nád szélébe dobtam. Egy kicsit veszélyesnek is ítéltem meg, hogy nem ment túl közel, de nem. Sőt, ott jött egy újabb gyönyörű hal. Nagyon komótosan, lassan úszik. Egyértelmű, hogy ez is jó pont lesz. Adja könnyen magát, ez se. Azt hittem már megvan. Meg vagy, babám. A kaja ugyanez volt a kosárban, csak most a csalin változtattam. Egy élénk színű ananász és banán került most a hajszálölökére, pontosabban a csalitüskére. Egy kicsit mérges, meregeti az uszonyait, de nem kell mérgesnek lenni, hamarosan visszakerülsz a vízbe. A reggeli horgászat kifejezetten jól indult, hiszen 8 órától 10 óráig 4 kapást tudtam elérni, 3 gyönyörű pontyot fogtam, meg egy nagy testű ezüstkárászt. Azonban most már majdnem fél 12 van, tehát több mint másfél óra telt el, úgy, hogy egyetlen egy kapásom sem volt. Hát az a reggeli roham, hogy véget ért, azóta csendesen, békésen ülök itt és várom a kapást. Ilyenkor bevált stratégia az, hogy az addigi horgászat helyeit el kell hagyni, és egy új, szűz terület felé kell orientálódni. Szerencsére elég nagy itt a meghorgászható terület, van hol próbálkozni, úgyhogy új területre vetem be a végszelékem. Meglátjuk, mi lakik ott. Soha nem horgáztam még ezen a vízterületen, de ez nem jelenti azt, hogy felkészületlenül érkeztem volna. A korábban már itt horgászó barátaimtól megtudtam, hogy az ideális dobótávolság az 60 métertől akár 110, 120, 130 méterig is növekedhet. Így számomra nem volt kérdés, hogy az ehhez ideális társ a Biodyme Team Feeder Mastercard Pro 420 LC típusjelzésű távdobó botja, és az ehhez illő Longcast LCS 5500 orsó. Ezzel a felszereléssel nincs elérhetetlen távolság, illetve a nagy testű alakkal is megbirkózik. Most azt a nádfalat célzom.
szépen sikerült a szélébe kidobni. Hát, ha éppen ott tartózkodik egy éhes ponty. A bottartókat átfordítottam, aztán türelmesen várok. Megmondom őszintén, el voltam már kenődve. Lassan 3 órosszája, egyetlen egy kapásom sem volt, de nem adom fel sose, és szépen szisztematikusan dobáltam balra, lehetőleg minél közelebb a nádfalhoz, és lám, végre halat fáraszthatok. Ez a déli sziesta nagyon megfogta egyébként a halakat. Az az érzésem, hogy az a reggeli látványos halmozgás, ami jellemezte az egész víztületet, az azért is szűnt meg, mert a halak kihúzódtak a part szélébe, ott találnak menedéket, és ilyenkor, mivel nem táplálkoznak olyan aktívan, ezért csak ott lehet őket megfogni, ahol tartózkodnak. Az eddigi legkisebb pontyom, de annál szebb ez is. Milyen gyönyörű itt minden hal. Jó rájuk nézni. Fantasztikus élmény egy ilyen kifogása is. Amíg a halak a déli sziasztájukat töltik, van idő bemutatni azokat a finomságokat, amelyekkel eddig sikerült hologra csalni őket. Ebben a vödörkében van az a csípős, májas finomság, amelynek itt sem tudtak ellenállni. Ennek a rendkívül tartalmas keveréknek az alapja a brutál liver etetőanyag, egy zacskó, és ehhez egy doboz brutál liver mikrometód feed peletet kevertem. Ezekhez kell hozzákeverni még kevéske folyékony máj és csípős paprika kivonatot. Úgy néz ki, hogy ezek az adalékanyagokkal megkeverve az így végeredményként megkapott nagyon intenzív, májas, csípős, paprikás keverék, ahol nagy testű halak élnek, nem tudnak neki ellenállni. Úgy néz ki, hogy ehhez a kajához immár sokadik víztületen a legjobban passzoló és legfogósabb csali az a Blendex Pop-Up polip és tintahal ízesítésű változata. A kettő együtt nagyon hatékony. Valamibe belakadtam és nem akadó, azért ez a szisztematikus keresőhorgászat, nágyukról nágyukra való próbálkozás azért meghozza az eredményét. Jó, de kéri vissza a botot. Jól működik itt a nágyi metód, ilyet még úgyse próbáltam. Ha ez akkora, mint amekkorának mutatja magát, lehet, hogy a naphala van a horgomon? Ez nagyon kemény játékos. De ez minden trükköt be akar vetni. Kirohant balra, ide a nádöbölbe. Remélem, hogy nem talált itt valami akadót. Egyértelmű itt van a nádfalon, azt járja. Fú, már nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy mekkora lesz ez. Fú. Gyönyörű jószág. Ez nagy küzdelem volt.
Ez is egy nagyon masszív darab a Tizentúliak társaságából. Fantasztikus ez a tavaszi nap. Ilyen gyönyörű halakat lehet fogni. Fú, elképesztő. Ha nem jön több, már akkor is maximálisan elégedett leszek, de azért még bedobok. Ez nem felém akar jönni. Ez nagyon megállt. Nem akar barátkozni. Hát úgy érzem, hogy nekem mára ennyi elég volt. Fantasztikus élményekben volt részem. Ez a mai nap folyamán talán a 14-15. pontjom, már pontosan nem tudom, elvesztettem a fonalat. Hihetetlen, gyönyörű, érintetlen, csodálatos pontjokra horgászhattam ebben a szép, vaddegényes környezetben. Köszönet érte a Bács-Bokoli Horgász Egyesületnek. Aki ilyen élményekre vágyik, és ilyen gyönyörű környezetben szeretne horgászni, mindenképpen látogasson el ide. Jó szívvel ajánlom. Köszönöm ezt a fantasztikus napot!